Sziasztok! Itt van egy újabb hétfő, gyorsan nézzük is meg a hét legfontosabb híreit, amik most már igen, gyakorlatilag szünet nélkül a koronavírusról szólnak. És bár egy vagy két héttel ezelőtt még sokan voltak, akik vitatták ennek a témának a súlyosságát, a legújabb bizonyítékok szerint, aki még ma is ezt teszi, az... hülye. Lássuk csak a legújabb számokat. Eddig több mint 150 000 fertőzött és 5000 halott van világszerte, ami persze elmarad attól a számtól, amit sokan igényelnek, néhányan ugyanis azt mondták, hogy ameddig nem lesz legalább 650 000 halott, mint az influenzánál, addig a koronavírus csak a betegségeknek az influencere. Mindenki róla beszél, de nem csinál igazán semmit. Na ők nyugodjanak meg, ha rajtuk múlik, a 650 000 többszöröse is simán összejöhet. Rengeteg a fertőzött világszerte, eddig csak a korunkban sosem látott szigorral sikerül lassítani a terjedését, és a vírus már a hírességeket sem kerüli el. Megfertőződött a kanadai miniszterelnök felesége, talán a brazil elnök Bolsonaro és a Hanks házaspár. És a karantén harmadik napján elkezdett bedérizni Hernández, a hímkakadu. Szerencsére a világ nagyobbik része már tudja, hogy mik a problémák. Ez a betegség hirtelen jött. Nincsen előzménye, így a terjedését nem akadályozza természetes védettség. Nincs azonnali immunválasz, nincs védőoltás. Egy ember rengeteg másikat tud megfertőzni az első hőemelkedés előtt, és az egészségügyi ellátórendszerek nincsenek felkészülve egy ekkora járványra az influenza szezon közepén. Egyszerűen már most is túl sok súlyos eset kerül a kórházakba, amitől megfekszik az egészségügy, még az olyan gazdag tartományokban is, mint az észak-olasz Lombardia, ahonnan egyébként a Channel 4 News-nak jelentkezett be Giacomo Grasselli, az olasz kormány intenzív ellátásért felelős szakembere, és mondott egészen hajmeresztő dolgokat. What happened in Lombardy is just like a bomb that explodes. If you are not very careful in controlling the spread of the disease, this disease will overwhelm your system. You have the advantage of being late compared to us, so you're now realizing that this can happen, and it can happen in a rich and modern and well-organized region. És tegyük hozzá, mindez egy olyan régióban történik meg, amelyikben az OECD szerint az egészségügy és az emberek egészségi állapota a lehetséges 10-ből 9,9 ponton áll. Hogy ezt valamilyen módon kontextusba helyezzük, nézzük meg, hol áll Magyarország legfejlettebb régiója, a Budapestet is magába foglaló Közép-Magyar. Ha bárkinek van tippje, akkor most mondja vagy gondolja. Tévedtél. 2,5 ponton. Az ország többi része még rosszabb helyzetben van, mert az emberek egészségtelenül élnek, és nem is túl sokáig. Mert az egészségügy sok sebből vérzik, és hát hogy a fenében ne vérezne, amikor az elmúlt 30 évben gyakorlatilag folyamatos volt mindegyik kormány alatt a leépítés. Ami rácáfol arra a gyakori kritikára, hogy a pártok semmiben sem tudnak megegyezni, hát ezt is tök következetesen végigvitték, nem? Természetesen az előbb is említett OECD pontok azok nem az egészségügyi dolgozók képességeire utalnak, sőt, ők gyakorlatilag emberfeletti munkát végeznek, hogy ilyen mutatók mellett még mindig nem kellett kiírni a hazai kórházakra, hogy halással, de ez nem az a rendszer, amit nyomás alá akarunk helyezni, hogy megnézzük, jobban szerepel majd, mint a 9,9 pontos lombardiai. Mert rosszabbul szerepelne, akármennyire is elhivatottak a dolgozók. But it's one of the richest region in Europe, so we have a very good health system, very modern, very efficient. Ugyanakkor azt már ezen a ponton nehéz lenne megkérdőjelezni, hogy a vírus itt van, és hogy el fog terjedni a társadalomban. A kérdés csak az, hogy milyen gyorsan, és ezzel kapcsolatban meg is jelent egy fontos grafikon a héten a híradásokban. Ha hirtelen, akkor az annyira megterheli az ellátórendszert, hogy nagyon-nagyon sokan maradnak majd ellátás nélkül, és nagyon sokan is halnak meg. Ha meg időben elnyújtva, akkor laposabb lesz ez a görbe, és fokozatosan kapja a terhelést a rendszer, és a lehetőségeihez képes, működőképes marad. Ezt rontották el az olaszok, amikor túlságosan későn léptek, és állítólag egyébként ezt akarják magukra szabadítani a britek, akiknél egyes szakértők azt mondják, hogy minél előbb el kellene terjeszteni a betegséget az egész társadalomban, hát akkor gyorsan kialakul a nyájimmunitás, ami azt jelenti, hogy már olyan nagyon-nagyon sok felgyógyult immunis ember lesz, hogy gyakorlatilag az akadályozza meg a további fertőzést. De basszus, ezt az immunitást több 100 000 halott brit nyugdíjas holttestén átgázolva tudná csak megszerezni az ország, éppen ezért a hétfő délelőtti híradások azok arról szólnak, hogy elkezdték azért átgondolni ezt a fajta koncepciót. Ezzel együtt is... Ezzel együtt a világ többi része teljesen más irányba halad, és hogyha igazán jó példát akarunk magunk előtt, akkor a dél-kelet-ázsiai államokat érdemes megnézni. Ezekben gyorsan bezártak mindent, amit csak lehetett. Elkülönítették a fertőzötteket, és elképesztő mennyiségű tesztet végeznek akár az utcán is. És elkezdték korlátozni az állampolgárok mozgását, még ha ez sokaknak, például a karantén harmadik napját töltő Hernández hímkakadunak nem is tetszik.
És remekül látszik az is, hogy a járvány terjedésének görbéje az ázsiai térségben lapos. A hatóságok urai a helyzetnek, ami bár nem jó, lehetne 100-szor rosszabb is. És hogy hogyan lehetne rosszabb? Hát elég megnézni Olaszországot, ahol rengeteg az új fertőzés nap mint nap, és sokkal több van, amiről nem is tudnak a hatóságok. A koronavírus ugyanis sokáig tünetmentes, de fertőz, másoknál meg több nap telik el a fertőzöttségtől a komoly tünetekig. Szóval aki ma megfertőződik, az jó esélye csak 10 nap múlva kerül az egészségügyi ellátórendszerhez, a mai számok tehát a 10 nappal ezelőtti állapotot mutatják. Igen, hogy egy klasszikust idézzünk, remekül reflektál a helyzetre, ez a kép. És hogy mekkora a valódi különbség? Félelmetesen nagy. Elég megnézni Wuhant, ami egy tök jó elemzés szerint példaként szolgálhat a világ többi pontjának. Amikor Kínában azt hitték, hogy 100 fertőzöttjük van, aznap valójában 1500 új fertőzött volt. A hatóságok 2 nappal később 400 új fertőzöttnél lezárták a város, de ott a valós szám már 2500 fölött járt, csak nem tudtak róla a hatóságok. Január 22-ig Wuhanban összesen 444 esetről tudtak, miközben valójában már 27-szer több 12 000 fertőzött volt a térségben. És mit jelent ez a szám? Hát az, hogy például Franciaországban valószínűleg nem 4000 fertőzött van, hanem inkább 40 000. És ugyanez a helyzet Németországban. Spanyolországban meg még sokkal rosszabb, csak az a helyzet, hogy ezt még senki sem tudja. De egy hét múlva mindenki tudja majd, ugyanúgy, mint Olaszországban. Oké, náluk komoly gond van. De mi indokolja a lezárást Magyarországon, ahol hétfő délelőttig egy halott és alig 32 fertőzött van? Hát az, hogy valószínűleg nálunk is sokkal nagyobb ez a szám, és akár több száz vagy ezeres nagyságrendű koronavírusos is lehet Magyarországon. Legalábbis ezt mutatják a matematikai modellek, és ezzel számol a Magyar Orvosi Kamara is, ami jelenleg 1 és 2000 közé teszi a fertőzöttek számát, miközben alig 32-ről tudunk. Jól mutatja, hogy mennyire sötétben tapogatózunk, hogy az első 2 koronavírusos beteg az eddigi tudásunk szerint azok az iráni diákok voltak, akiket március 4-én találtak meg. De most kiderült, hogy már március 2-án bekerült az egészségügyi ellátásba egy lázas magyar nő, akiről mostanáig nem is tudtunk, hogy a családjával együtt koronavírusos volt. A Fiolagus egyébként vlogot is indított a karanténból, azt érdemes nézni, hogyha el akarjátok képzelni, hogy mi zajlik odabenn. Szóval a 32, vagyis bocsánat, az fél órája volt, 39 ismert fertőzött alapján talán túlzának tűnhetnek a kormánynak és az operatív törzsnek az intézkedései. Valójában a legjobb döntéseket hozták meg, amikor bezárták az iskolákat, amikor mindenkit arra kérnek, hogy maradjanak otthon, de minden további korlátozás is maximálisan indokolt lehet. Az orvosi kamara például lakhely elhagyás korlátozását is javasolta, mert ez képes igazán megállítani a járványt. A lényeg, hogy tanultunk az olaszok hibájából, és nem értékeljük alul a betegséget, amit még valahogy azelőtt kellene elcsípni, vagy legalábbis féken tartani, hogy ugyanolyan kezelhetetlenné válna a helyzet, mint Lombardiában. Mert nálunk még sokkal rosszabb lenne a sztorinak a végkimenetele. Arányosan több áldozattal és még nagyobb károkkal. Más kérdés persze, hogy mire elég ez a szigor, hogyha a végrehajtási szinten megbukik a sztori. Magyarországra csak úgy léphet be, hogyha bejön, és mondja, hogy 2 héten belül volt Olaszországba, akkor haza fog menni, és lakhely karanténba kerül. Azért mondtam, hogy maradjunk annyiba, inkább menjen tovább. Hogy mi a szar? És máskülönben persze tök szimpatikus lenne ez a rendőr, és értem én, hogy ő csak jó fej akart lenni, de hát basszus, nem az elakadási jelző háromszög hiánya mellett engedte tovább a kamionos, hanem egy potenciálisan halálos vírussal, ami kinyírhatja a szülőket, öreg rokonokat, krónikus betegségben szenvedő barátokat, bárki. Menjen csak tovább, a levágott fejekről a csomagtartóban ne is beszéljünk, nem akarunk papírmunkát, igaz? De még hogyha a hatóság végzi is a dolgát, és elkapják a fertőzött területről érkezőket, akiket aztán házi karanténba küldenek, sokan nem tartják be a szabályokat, és volt olyan potenciális beteg, akit egy étteremben szedtek össze a rendőrök. Könyörgöm, ne legyünk már ennyire hülyék! Okkal fél az állam ettől a vírusról, hogy az egész világon félnek tőle, és a házi karantén még mindig sokkal jobb, mint bekerülni a kútvölgyébe, ahová a fertőző vagy gyanús betegeket viszik. Ami egyébként belülről nem is olyan rossz. Tényleg nem. Kívülről olyan, mintha odabent embereket ölnének, de a Legusz videójából például kiderül, hogy a fürdő az 4 csillagtól lefelé bármelyik hotelben kimondottan menőnek számít. Persze a figyelmeztetések be nem tartásáról nem csak az emberek tehetnek, hanem a média is. Főleg az influencer média, amelyik jellemzően 2 módon reagál a vírusra. Ostoba vagy nyomorúságos módon. Ostobának lehet nevezni azokat a hülyéket, akik járványzónák közelében pózolnak és arról posztolnak, hogy nem félnek. Ez kb. Olyan, mint tökön rúgni egy oroszlánt és nyomni egy instalive-ot arról, hogy ez nem is olyan vészes. Ami egy nagyon-nagyon rövid felvétel lesz. Hülye, de rövid. De ott van mindenki más, aki egész egyszerűen csak hallgat a járványról. Megnéztem a 10 legnagyobb magyar YouTube csatornát, valamint azt, hogy ebben az elmúlt 3 hétben hány anyag jelent meg ezeken a koronavírusról. Megmondom.
És miért? Hát mert a YouTube tiltja a hirdetéseket azokon a videókon, amikben szó van a járványról. Mindegy, hogy a Grabajov számokkal próbálják gyógyítani a korságot, vagy tárgyilagosan próbálnak beszámolni az eseményekről, esetleg segíteni a lakosságot a fertőzés visszaszorításában. És ez a YouTube hibája. A beszari hirdetési politika iszonyú kockázatot jelent a járvány idején, és persze el lehetne várni a videósoktól, hogy bevételtől függetlenül részt vegyenek a mentésben, de a világ az egész egyszerűen nem így működik, és nem csak nálunk. Külföldön sem, nem, sehol sem készülnek anyagok a koronavírusról azon a platformon, ami a fiatalabbak fő vagy egyetlen csatornája. Szóval kösz YouTube! Akárhogy is, itthon több intézményt bezártak, nem szabad nagyobb rendezvényeket tartani, nem szabad sokaknak egy helyszínen tartózkodniuk, és bezárták az iskolákat, sőt az értelmes városok ugyanezt tették az óvodákkal is. Szóval rövid úton ugyanez vár mindannyiunkra. Lényeg, hogy szigorúak az óvintézkedések, de az orvosi kamara szerint még sokkal szigorúbbak kellenének. Például be kéne vezetni a lakhely elhagyásának a tilalmát, a nem élelmiszerboltok teljes bezárását és az egészségügyi dolgozók ellátását védőfelszereléssel. Ami egyébként mondjuk elég logikusan hangzik. És tegyük hozzá indokoltnak is, hiszen több számítás is készült a járvány hazai terjedésével kapcsolatban, és mindegyik szerint 10 napon belül 1000-es nagyságrendű beteg zúdulhat az egészségügyre, aminek ugye már 39 fertőzött mellett is vannak nehézségei, de mire az 1000-be fut, már 5 vagy 10 000 újabb fertőzött lehet valójában. Sőt, az orvosi kamara szerint, ha most nem lépünk azonnal, a jelenlegi ismert 39 beteg és valós 1000 fertőzött után egy hét múlva 7, 2 hét múlva 50-60 000 beteg lesz Magyarországon, majdnem annyi, mint amennyiről Kínában tudnak, és kétszer annyi, amennyivel a sokkal nagyobb és sokkal jobban felszerelt olasz egészségügy találkozott eddig. Szóval a szigor az nagyon is indokoltnak tűnik, és hogyha a végrehajtás nem is hibátlan, ebből a szempontból szerintem viszonylag jól állunk. Vannak korlátozások, gyorsan reagálnak a döntéshozók, és kellő alázattal állnak a probléma előtt, akár a megoldásokat veszik számba, akár a közvéleményt tájékoztatják. Legalábbis ez volt vasárnap délutánig, a sajtótájékoztatóig, ahol a következők történtek. Az lenne a kérdésem, hogy Pintér Sándor esetében, aki ugyanbár találkozott egy koronavírusos miniszterrel, de nem voltak tünetei, elvégezték a tesztet, viszont azoknál az egészségügyi dolgozóknál, akik koronavírusos esetekkel találkoztak, elutasították a tesztet. Ezt tisztázzuk, hogy akkor mi az eljárás? Nem kell tisztáznunk, mert ezt a szakembereknek a dolga tudni. Kell mindkét feltételnek esetenként és helyszínenként is meghatározott formában járnak el. Önök azzal tudnak a legjobban segíteni egyébként, hogyha felhívják az emberek figyelmét arra, ahogy az előbb is említettem, hogy milyen intézkedésekkel tehetnek ők maguk a vírus terjedés ellen. Ebben kérem az önök segítségét. Sokkal több kárt okoznak, higgyék el azzal, hogy okosabbak próbálnak lenni, és szenzációt próbálnak keresni minden egyes eset mögött. Itt általában egy kérdést lehet feltenni. Ez már a harmadik volt, ezért adjuk is, nem kapunk választ. Ezért adjuk is tovább az ATV-nek a mikrofont, legyen szíves. Nyilván értesültek arról, hogy a Magyar Orvosi Kamara kiadott egy 11 pontos javaslatcsomagot. Amikor valaki a sajtón keresztül vagy nyílt levelekben próbál megnyilvánulni és javaslatokat tenni, akkor rögtön az embernek nem csak az érzése, hanem rögtön megerősödik a gyanúja, hogy politikát akar csinálni. Én az orvosi kamara mondjuk úgy sajtón keresztül üzengetését politikai akciónak tekintem. Ez meg mi a szar volt? Én őszintén nem tudom, hogy mivel lehetne még ennél is jobban rontani az embereknek a bizalmát a rendszerben. Miközben volt több nap kemény munka, amikben ugyan voltak hibák is, de azok mindenhol vannak, és ha elő is fordultak ilyesmik, mindig megvolt a kellő önreflexió. Erre megtörtént ez az izé. És most nem is az ehhez hasonló mondatokra gondolok. A magyar egészségügy eljárásainak a magas színvonalát, illetve világszínvonalát azt hiszem nem kell önnek sem hangsúlyozni. Szóval nem erre gondoltam, hanem arra, hogy egy ilyen érzékeny helyzetben egyszerűen nem lehet megoldás az arrogancia, a letámadás, a felháborodás. Mert az pont olyan reakciókat vált majd ki az emberekből, amire egyébként bárki számíthat hasonló helyzetben. És hát meg is jelentek a kommentek, én ezek közül szemezgettem, és ott van például Noéminek a gondolata, aki szerint a kontrollt úgy tűnik, sikerült elveszteniük. Arrogancia a válasz, és a lényeges kérdésekre nem válaszolnak. Eszter pedig azt írta, hogy az életünkről van szó, egyébként meg éljen a sajtószabadság. És ott van Gabriella, aki pedig azt írta, hogy ez az egész felháborító volt. Az osztrák kancellár sajtótájékoztatóján minden újságírói kérdése kedvesen, udvariasan és érdemben válaszoltak. A durva kommenteket pedig, szóval a fenti 4-et leszámítva a többi 4000-et inkább ezt sem olvasom. Látni kell, hogy a létező legrosszabb módon reagáltak a tegnapi sajtótájékoztatón, amivel nem csak azt a 2 újságírót sikerült elbizonytalanítani, hanem azt a több százezer millió olvasót is, akiket ők képviselnek. Meg kell érteni, hogy ebben a helyzetben nem működnek a régi reflexek, és hogyha az arrogancia nem csak visszatér, de marad is, az katasztrofális következményekkel járhat a vírus hazai terjedését illetően.
Pont arra a határozott, de nyugodt hangra lenne szükség, amit a korábbi napokban megszokhattunk például Lakatos Tibortól, az operatív törzs ügyeleti központjának vezetőitől, és arra, hogy minden kérdésre a legjobb tudások szerint válaszoljanak az érintettek, ellenkező esetben az emberek maradék vagy éppen épülgető bizalma is elszáll, és akkor a magyar államszervezettsége nem lesz képes olyan hatékonyan kezelni a járványt, mint mondjuk a dél-koreai, és a magyar egészségügy nem lesz képes a legjobb szakembergárda mellett sem úgy ellátni a betegeket, mint az olasz. Na és akkor ennyi dráma után beszéljünk egy kicsit a jó hírekről is, mert olyanok is vannak. Például, hogy a görbe Ázsiában már a legtöbb helyen lapos. Ott sikerült szinten tartani a terjedést, ami időt ad az egészségügynek és az egész földnek. Megúszni nem fogjuk a koronát, de kezelhető szinten tartani talán igen. És közben Olaszország felett ugyanúgy sokkal-sokkal tisztább lett a levegő, mint Wuhan fölött. Szóval egy pillanatra, de fellélegezhet a bolygó. Mi pedig átállunk a digitális oktatásra, és az például kimondottan rendben volt, ahogy a kormány bejelentette, hogy egyébként egy ideje már dolgoznak a technológián, és bár a rendszer még távolról sincsen kész, mégis átállnak most erre, hogy a vírus terjedését akadályozzák, de az oktatás tovább folytatódjon. Ha lemegy a korona, mert előbb-utóbb lemegy, akkor ez akár egy jobb, modernebb oktatásügynek is megágyazhat, és ebben a háborús helyzetben mindenki szívesen lesz valamiféle béta tesztelő a várható hibákkal együtt is. És az is remek hír, csak nem biztos, hogy igaz, hogy Kínában állítólag már jól állnak a vakcinával, és áprilisban meg is indulhat a tesztelés. Sőt, mi is segíthetünk, a videó alatt ugyanis ott van egy link, amire kattintva felajánlhatjuk a számítógépünk kihasználatlan erőforrásait, hogy a vírus elleni kutatásra használják a Stanford Egyetem projektjében. És az olaszok? Hát az olaszok akkor is olaszok maradnak, amikor éppen egy halálos vírus leselkedik rájuk. Szóval kös fel a gatyát, korona, hogyha el akarod venni a mulatásit az olaszoktól, bár azt is tegyük hozzá, hogy már Magyarországon is vannak ilyen kezdeményezések. A Facebookon lehet követni egy újrépót városi srácot, aki elvileg minden délután 5-kor elkezd tangóharmonikázni. Vagy mizni. Na hát mára nagyjából ennyi, néhány nap múlva biztosan találkozunk még, addig is maradjatok otthon, hogyha tudtok, és hogyha munkadók vagytok, akkor meg engedjétek a dolgozóitokat otthon maradni. Mert ez előbb-utóbb úgyis elkerülhetetlen lesz, csak annyi a kérdés, hogy addig hagyunk-e még megfertőződni ezreket, és akár meghalni sokakat, vagy kihagyjuk ezt a szakaszt, és egyből megoldjuk a problémát. Kerüljetek a fizikai kontaktust, mossatok kezet, nálljatok be sok ember közé, és becsüljétek meg az egészségügyi dolgozókat, akik most az első sorban állnak kivont karddal a vírus elleni háborúban, úgyhogy a páncéljuk nem valami erős, kevesen is vannak, és a fegyverzetük sem a legjobb. Csak a szakértelmükben és az elhivatottságukban bízhatunk, szerencsére abban elég jól állunk. Szóval vigyázzatok magatokra, tartsatok be minden előírást, és hát tanulunk mindannyian Hernández hímkakadútól. Sziasztok!